Sziasztok! Az én nevem Kátai Tamás, és ez a videó ismét NBA mezekről fog szólni. Nemrégiben volt egy olyan videóm, amiben a Mitchell & Ness brandet mutattam be nektek, és össze is hasonlítottam egy Swingman és egy Authentic mezüket egymással, illetve ezt megelőzően volt egy olyan, amiben azt taglaltam, hogy NBA fanatikusként inkább vintage vagy inkább új mezeket szeretünk gyűjteni. Hogyha nem láttátok volna őket, akkor lehetőség szerint mindenképp pótoljátok, mert feltettem bennük olyan kérdéseket, amikre nagy örömmel kapnék választ tőletek. Mint már oly sokszor eddig, ismét random események, mondhatni az élet indukálta az apropóját ennek az egyértelműen vitaindítónak szánt és párbeszédre ösztönző résznek. Történt ugyanis, hogy egy kosárlabdával foglalkozó webshop termékeit böngészve felfedeztem, hogy a Mitchell & Ness kiadta a 95-ös 96-os szezonban használt Chicago Bulls shooting shirtöt, amit $125 árulnak. Ez eléggé erőteljesen szöget ütött a fejembe, hiszen az elmúlt években többször is láttam elkelni az eredeti 95-ös évben kiadott Champion változatát ennek a terméknek, úgyhogy végeztem egy kis kutatást. Ahogy a screenshotok is mutatják, ennek a terméknek az eredeti vintage változatát jelen pillanatban is kínálják az amerikai eBay-en $25 kezdőlicittel, vagy 35 fontos fixáron az angol verzión, de az is előfordult már, hogy egy szerencsés $8 kikiáltási áron hozhatta el. Vajon hogyan lehetséges ez? Ha adott mondjuk egy antik könyv, ami az évtizedek során klasszikussá válik, természetesen lehetséges, hogy több reprint is megvalósul belőle, de egyértelműen az első kiadás marad a legértékesebb, így ez válik a gyűjtők elsődleges célpontjává. Természetesen így van ez a cipőkkel is, és gyakorlatilag nem tudok olyan másik területet mondani, ahol az ellenkezőjét figyelhetnénk meg. Ha ti tudtok ilyet, akkor mindenképp írjátok meg nekem kommentben, mert nagyon kíváncsi lennék rá. Szóval hogyan lehetséges az, hogy egy mai cégnek, aki vintage sportruházat reprodukálásával per gyártásával foglalkozik, megéri kiadni egy ilyen darabot $125 retail áron, miközben az eredeti kiadást ennyire aránytalanul olcsón tudják beszerezni a gyűjtők? Összeszedtem néhány lehetséges választ erre a kérdésre. 1. A Mitchell & Ness egy jól működő, nagy, feltehetően tőkeerős cég, akik folyamatosan költenek marketingre, ezáltal annyi emberhez jutnak el, amennyihez csak szeretnének, így gyakorlatilag kis túlzással bármilyen throwback terméket megéri piacra dobniuk. Míg ezzel szemben a Champion egy letűnt kor fenegyereke, egy letűnt kor favoritja, akinek gyakorlatilag papíron és gyakorlatban sincsen túl sok köze a mai NBA-hez. Az elsőből következik a második, hiszen ugyanezen a gondolatmeneten tovább haladva elképzelhető, hogy a Mitchell & Ness már egy olyan generációnak árulja termékeit elsősorban, akiknek nincs is a birtokukban az az információ, hogy ki volt az eredeti gyártó a 90-es években, sőt mi több, lehet, hogy nem is feltétlen érdekli őket. Ők az a generáció, akik már nem látták Jordant játszani, viszont a Bulls logó menősége beleégett a retinájukba, ezért előszeretettel viselik azt. A harmadik, hogy ez a célcsoport sajnos egyáltalán nem egyenlő a főként ritkaságokra vagy vintage darabokra specializálódott gyűjtői réteggel, így számukra átlagos használt ruhának tűnhet az eredeti kiadás, hiszen elsősorban hordási céllal vagy fashion célirányultsággal nyúlnak rá erre a termékre, és ezért választják a boltok polcairól címkésen érkező, garanciával ellátott, minőségibbnek vélt darabot. Mondom ezeket a dolgokat úgy, hogy közben pedig minden, ami vintage, az egyértelműen reneszánszát éri az elmúlt években, tehát biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan vannak, akik nem így gondolkodnak, sőt, sokkal jobban hype-olnak a régi dolgokra, és sokkal szívesebben választanák ennek a terméknek is a Champion változatát, még ha az egy kicsit viseletesebb vagy kopottasabb is. Ez a példa egyébként ráhúzható számos más olyan termékre is, amit a Mitchell & Ness jelen pillanatban árul, vagy az elmúlt években kiadott, mert például sapkáknál vagy warm-up jackiknél már a szabás is egy olyan faktor tud lenni, ami komoly előny vagy hátrány lehet a régi vagy az új verzió oldalán, például a megszeretésében vagy annak a hordásában. Nagyon érdekelne, hogy ti hogyan látjátok ezt a kérdést, hogy mi képvisel számotokra értéket. Inkább az NBA ruházatok gyakorlati hasznát és árát tartjátok szem előtt, vagy megdobogtatja a szíveteket az eszmei érték is. Szívesebben helyeztek valamit biztonságba a szekrényben, amit már megrágott az idő vasfoga, vagy azért vásároltok NBA-s cuccokat, hogy csillogjatok bennük, ehhez pedig szükség van a termékek új mivoltára is. Itt az idő, hogy megírjátok nekem kommentben, ha tetszett a videó, akkor pedig ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornámra, hiszen hasonló videókkal érkezem hamarosan. Köszi a figyelmeteket, sziasztok!